Ha azt gondolod, hogy te már mindent tudsz a macskákról, íme 5 kevésbé ismert tudományos tény, ami talán téged is meglep. Első, a macskáknál a lassú pislogás a bizalom egyik jele. Ha a cicád lassan lehunja, majd újra kinyitja a szemét, biztonságban érzi magát. Sőt, kutatások szerint, ha te is így teszel, nagyobb eséllyel megy oda hozzád. Második tény, a macskák számítanak arra, hogy a fizika működik. Ha egy doboz csörög, elvárják, hogy amikor kibontják, kiessen belőle valami. Ha nem így történik, láthatóan meglepődnek. Harmadik tény, a cicák olyan dolgokat is láthatnak, amiket mi nem. Szellemeket talán nem, de a szemük az emberénél több ultraibolya sugarat enged át, ezért olyan mintázatokat is érzékelhetnek, amelyek számunkra láthatatlanok. Negyedik tény, a macskák kiismerték az emberi agyat. Ha éhesek, a dorombolásukba egy csecsemő sírására emlékeztető hangot rejtenek. Ezt sokkal kevésbé tudjuk figyelmen kívül hagyni. Ötödik tény. A legújabb kutatások szerint a cicagazdik és a macskáik bélbaktériumai, vagyis mikrobiomja idővel részben hasonlóvá válhat. Ha szeretnél további cicás érdekességekről hallani, kövesd be a podcastot és oszd meg másokkal is.